Mehet. Már csináljuk. Meg kell kezdem én. Okay, greetings to the online field. Üdvözlet online földön. And for those who ate very delicious lunch És azoknak is, akik nagyon finom ebédet ettek. and now have a happy face, És boldog arcuk van. happy bellies. És boldog gyomruk. I would like to speak about humility. Beszélni Az szabad. alázatról szeretnénk beszélni. Beszélj és rendben van. But really, De tényleg. I don't know why everybody is laughing Nem tudom, miért nevet mindenki, when I speak about humility. amikor én az alázatról beszélek. But actually, I think that okay, the first thing that I would say that humility serves. De igazából azt mondom, hogy az első dolog, amit szolgál az alázat. I mean, if you think and just try to come up with something what humility does. Csak gondolkodsz róla és megpróbálsz mondani valamit, hogy mit tesz az alázat. Then one of the things I think is that it gets down. Az egyik dolog, amit szerintem csinál, az, hogy így levisz. No, it gets down itself. It gets down and, Ja, hogy and it lifts up others. Ja, hogy lehelyez dolgokat és másokat felemel. I think this is what humility does. Azt hiszem, ezt teszi az alázat. I'm sure you have your own thoughts about this. Biztos megvannak a saját gondolataitok erről. And you can add or just. És hozzá tudsz adni, vagy csak I think that humility looks for the needs of others. Azt gondolom, hogy az alázat mások szükségeit keresi. I think humility gives time. Időt ad. And I think humility makes an effort. És azt hiszem, hogy az alázat elér. Erőfeszítést tesz. To help in somebody's needs. Azért, hogy segítsen más szükségein. Humility doesn't demand. Az alázat nem követel. Because I heard many times when people say, Nagyon sokszor hallottam, hogy emberek azt mondják, hey, you're a Christian. Te keresztény vagy. You have to give, you have to do this and this and this. Neked adnod kell, ez a dolgod. I heard people saying, you're the church, you have to give us, you know, És az this emberek and azt this and mondják, this. hogy te egy gyülekezetben vagy, nektek ezt és ezt kell adnotok. And I said, like, okay. És azt mondtam, hogy hát oké. What about you? És mi a helyzet veled? What's your part? Mi a te részed? Okay, now I know what's the part of the church. És már tudom, mi a gyülekezet része. And what's your part? De mi a te részed? Do you know about your part? Te tudsz a te részedről? Or only about somebody else's part? Vagy csak valaki másnak a részéről? So, but when I think about humility, I think about Jesus who took the form of a servant. De amikor az alázatról gondolkodok, akkor Jézusról gondolkodok, aki szolgai formát vett fel. And he humbled himself. Megalázta magát. And Bible says even to the point of death. Azt mondja a Biblia, hogy egészen a halálig. Okay, to humble yourself. Ahhoz, hogy megalázd magad. You know, we may have some good ideas. Arra vannak jó ötleteink. You know, I may humble myself for 5 minutes. Megalázhatom magam 5 percre. Or I may humble myself and I don't know, say a nice thing to you. Vagy megalázhatom magam és mondhatok neked szép dolgokat. Because it doesn't really cost me. Mert az igazán csak nem kerül nekem semmibe. It's easy. És könnyű. You know, but he humbled himself till the death. De ő megalázta magát a halálig. Which is actually a huge price. Ami igazából egy óriási ár. You know, in Mark 10, Márk 10-ben, verse 45 says that 45. vers azt the Son mondja, of Man came not to be served. hogy az emberfia nem azért jött, hogy szolgáljanak neki,
He didn't come to be served, Nem azért jött, hogy szolgáljanak neki, but to serve hanem hogy ő szolgáljon, and to give his life. és az életét adja. I mean, what the purpose of his coming? Érte, mi a célja az ő It's eljövetelének? an amazing purpose. Egy ámulatos cél. You know, I came to give my life Eljöttem, hogy az életemet adjam. as a ransom for many. Azért, hogy sokak megigazuljanak. It's like if you ask the person, like, what do you think? Why you've been born? Ha megkérdezel egy másik embert, hogy mit gondolsz, miért születtél meg? What's the purpose of your life? Mi az életed célja? Why God, gave you life here on earth? Miért adott Isten neked itt életet a Földön? And people may come up with different kind of even great ideas. És az emberek így kitalálhatnak még ilyen nagy dolgokat is. But I doubt that I will hear somebody say, I was given life to give it away. De kétlem, hogy bárkitől azt hallanám, hogy azért kaptam életet, hogy ezt odaadjam. It's like you don't really hear this. Nem igazán hallod. I mean, like you have to be really kind of in a spirit. You have to be really understanding what you're saying if you say this. Nagyon is a szellemben kell lenned, és értened kell azt, amit mondasz, hogyha ezt mondod. And I think that humility can measure things also. És úgy gondolom, hogy az alázat képes mérni dolgokat. And it measures things by the good it does to others. És az alapján méri, hogy milyen jó dolgokat tesz mással ez a dolog. Am I feeding my ego Táplálom-e az egómat, or my faith? vagy helyette a hitemet? I mean, I'm just dumping all these questions to you. Ugye értem, csak így rá tudok dobálnom az összes ilyen kérdést. But it's good to think about those things De jó ezekről gondolkodni, because then I think about my own life mert akkor így gondolkodok a saját életemről, and I try to look at my life through God's viewpoint. és így az életemre Isten szemszögéből nézek rá. What was in his mind when he decided to give me life? Mit gondolt ő, amikor úgy döntött, hogy ő életet ad nekem? When he formed me in my mother's womb. Amikor megformált az én anyám méhében. What was his thoughts? Mik voltak a gondolatai? What was his desires, what his plan? Mi volt az ő vágya, az ő terve? And I guess we're discovering this as believers. És úgy gondolom, hogy ezt így felfedezzük hívőként. We try to discover it. Megpróbáljuk felfedezni. In Mark 10, Már 10-ben, in earlier verses 42 and korábbi versekben, 44. 42-től a 44. versig. Look at what Jesus does. Nézd, mit csinál Jézus. Jesus called disciples and sent to them. Jézus magához szólította a tanítványokat, és azt mondta, You know that they who are counted rulers over the nations exercise lordship over them. tudjátok, hogy azok, akik a népek között fejedelmeknek tartatnak, uralkodnak felettük, And their great ones exercise authority on them. és az ő nagyjaik hatalmaskodnak rajtuk. But it shall not be so among you. De köztetek nem kéne, hogy így legyen. A great definition. Ez egy nagyszerű definíció. I mean, he gives very clear instruction. És nagyon tiszta utasításokat ad. He doesn't make it like a blurry or muddy, Nem tesz így ködössé, vagy ilyen nehezen látható. He just Nem csak. says into our face. Csak belemondja az arcot. So this is what you see in the world, Azt mondja, hogy ezt látjátok a világban, and it will not change, most probably. és valószínűleg nem fog The változni. world will be the world, A világ az a világ marad. but it shall not be so among you. De köztetek nem kell, hogy így legyen. It shall not be in your life like this. A ti életetekben nem kell, hogy így legyen. If you see like some crazy stuff in the world, it doesn't mean that it's an example for you. Ha látsz valami őrült dolgot a világban, az nem azt jelenti, hogy ez számodra egy példa. It should not be so among you. Nem kéne, hogy így legyen köztetek. But whosoever desires to be great among you, De aki nagy akar lenni köztetek, let him be your servant.
legyen a ti szolgátok. What does it mean? Mit jelent ez? I mean, what does it mean to be a servant? Mit jelent szolgának lenni? I mean, we may have also great ideas about this. Gondolom clever erről is vannak ideas. ilyen nagy ötleteink, meg gondolataink. You know, very smart and clever. Nagyon okos, értelmes gondolatok. But that was his philosophy. That was his thing. De ez volt az ő filozófiája, az ő dolga. You know, this is what he was carrying in his heart. Ez volt az, amit ő a szívén hordozott. And whoever of you desires to become first. És ki első akar lenni köztetek. So like, it's not a problem if you want to be first. Szóval nem probléma az, hogyha első akarsz lenni. Be first. Legyél első. You know, you don't have to be in the back, in the last Nem row. kell hátul lenned az utolsó sorban. Be first. Legyél az első. But God's way. De Isten szerint. You know, it's like it's not. He doesn't say like, don't be intelligent. Nem azt mondja, hogy ne legyél intelligens. Don't be wealthy. Ne legyél gazdag. You know, don't be healthy. Ne legyél egészséges. Don't have like whatever, you know, great things. Ne legyen akármilyen nagy dolgod. You know, he doesn't say this. Nem mondja ezt. Because he doesn't think this. Mert nem gondolja így. But if he wants whatever we have, he wants us to have it like a kingdom way, his way, God's way. De azt mondja, azt akarja, hogy akármi, amink van, az ő szerinte legyen, az ő királysága szerint, Isten szerint. You know, and when verse 45 says, És a 45. vers azt mondja, when it says that Son of Man came not to be served but to serve, amikor azt mondja, hogy az emberfia nem azért jött, hogy neki szolgáljanak, hanem hogy ő szolgáljon. but you know what? Like, not only was Jesus the servant De nem Jézus of his nem people, csak szolga volt az ő embereinek. not he was, only was, Nem csak volt, you know, but he will also be hanem az is lesz. our servant when he comes again. Szolgálni fog felénk, amikor újra eljön. And we don't even think about this also. És nem is gondolunk ebbe bele. Because Jewish people were waiting for him to come on a white horse to be like, you know. Mert a zsidó emberek arra vártak, hogy majd a fehér lovon érkezik, és ő lesz az a nagy, and conquer all the enemies. és hogy meghódít minden ellenséget. You know, but he came as a De servant, eljött szolgaként, and then és aztán, when he will come second time, amikor másodjára fog jönni, he will come as a servant again. újra szolgaként fog jönni. You know, look at this. Nézd meg ezt. Luke 12:37. Kecs 12:37. Blessed are those servants whom the Lord, when he comes, shall find watching. Verily I say unto you, he shall gird himself, and make them to sit down to eat, and will come forth and serve them. Boldogok azok a szolgák, akiket az Úr, mikor hazamegy, vigyázva talál. Bizony mondom nektek, hogy felövezvén magát leülteti azokat, és eljövén szolgál nékik. He will continue to be a servant. Továbbra is szolgaként fog munkálkodni. Nothing will change. Semmi nem fog változni. I mean, thinking about his humility, thinking about his heart. Gondolkodva az ő alázatáról, az ő szívéről. What I'm trying to say, Amit mondani when próbálok, he was on earth and being as a servant, hogy amikor a földön volt szolgaként, it wasn't the role he was playing, akkor ez nem egy ilyen szerep volt, amit eljátszott, but it was him. hanem ő maga. You know, it's not like once he comes, he's servant, next time he comes, he's just, you know, strict Nem king or úgy van, whatever. hogy egyszer eljön, és akkor szolgát játszik, és akkor másodjára, akkor pedig királyt. You know, but he is. Hanem ő maga. He's a serving king. Ő egy szolgáló király. And it's I just like to think about him because it gives me a great picture. És itt szeretek róla így gondolkodni, mert egy nagy képet ad. What he will do when he returns. Mit tesz majd, amikor visszajön? I mean, when he resurrected from the dead, Ilyet, amikor feltámadt a halálból, he was making food for his disciples. akkor utána ételt készített a tanítványainak. Do you have any food? Do you have any food, children? You know, Van ételetek, gyerekek? you know, here. No. Itt van, egyetek. You know, but you know what?
He is our servant even right now, right today, right at this moment. Tudod, ő szolgál nekünk ma is, most is, ebben a pillanatban. You know, in Hebrews 13, Zsidók verses 5 13-ban, and 6, az 5. és a 6. vers. it said, I will never leave you nor forsake you. Azt mondja, hogy nem hagylak el és nem feledkezem meg róla. Never, never. It means like now. Soha. Azt jelenti, hogy most, Includes now. most is beleértve. And because of this, we can confidently say, És emiatt bátran mondhatjuk, the Lord is my helper. hogy az Úr az én segítőm, That's why I will not fear. ezért nem félek. What can man do to me? Mit tehet ellenem az ember? I mean, people can do all crazy stuff with us. Az emberek tehetnek velünk bármiféle And they őrültséget. did, and they do, and És they will. megtették, és megteszik, és meg is fogják tenni. It's nothing new under the sun, in a Semmi sense. új nincs a nap alatt egy módon. People will do this, Az emberek ezt megteszik. you know. But I have a servant in my life. De van egy szolgáló az életemben. It's like my God is my servant, serving me. Az én Istenem, ő szolgál felém. Yeah. Does it actually belittle the risen Christ? Does it make him low? Ez lealacsonyítja igazán Krisztust? That Hogy he's kevesebbé my teszi? servant? Attól, hogy ő az én szolgálom? You know, in other religions that would be kind of abomination. Más vallásokban ez eretnekség lenne. You know, how can you say Hogy mondhatod ezt? God is my servant? Hogy az Isten az én szolgám. You know how you dare to say Hogy merészelsz ilyet mondani? You know what it doesn't make him, doesn't put him lower. Ez nem teszi őt lejjebb. You know, I mean to say that he was, he is, and he will be the servant. It doesn't make him. Ő volt, ő most is, és ő lesz a szolgáló. You know, it would be actually, it would be belittling him Ez lealacsonyítaná őt, if it meant if it meant like the one who takes an order. hogyha ez azt jelenteni, hogy ő az, aki a parancsoknak engedelmeskedik. But he decided to do it himself. De ő úgy döntött, hogy ő maga fogja ezt tenni. You know, that would be belittling him if I would think like I'm his master. Lealacsonyítaná őt, ha én azt gondolnám, hogy a mestere vagyok. But I'm not his master. De nem vagyok a mestere. My God is my servant, but I'm not his master. Az Úr az én szolgálóm, de én nem vagyok az ő mestere. It speaks about his heart. Igazából az ő szívéről beszél. What an amazing, great heart he has. Milyen ámulatos, nagy szíve van. You know, it doesn't dishonor him. Nem fejez ki tiszteletlenséget iránta. You know, but it actually speaks about that I'm weak. De arról beszél, hogy igazából én vagyok gyenge. You know, the fact that God is my servant, it speaks like I am A like tény, hogy Isten az én a szolgálom, weak person. arra I need mutat rá, help. hogy I'm én needy. vagyok a gyenge, hogy nekem kell segítség, hogy én vagyok szükségben. You know, yes, I'm needy. Igen, én ilyen Szükséges szenvedek. szükséget szenvedek. That's it. Ennyi. This is truth. Ez az igazság. You know, somebody will tell that's not, like you're self-sufficient or something. Ha valaki azt mondja, hogy ez nem így van, te ilyen önbíráskodó vagy, akkor az You know, I would say azt mondanám, that's not true. ez nem igaz. I may look like one, like I don't need any help, but I am. I may look like I don't need help. Ja, mert úgy tűnhet, hogy nincs szükségem segítségre. You know, so De van igazából. you know, it's like, yeah, it's I just Jesus is alive to serve. Jesus is alive to serve. Jézus egy élet, aki Azért él. élt, hogy szolgáljon. He's alive to give. Azért él, hogy adjon. He's alive to save. Azért él, hogy megmentsen. And he's excited to be this way. És izgatott felől. This is what makes a difference. Ez az, ami mássá teszi.
when you're excited about being a servant to someone. Amikor izgatott vagy arra nézve, hogy valaki másnak szolgáljon. When you are not like looking for you know recognition. Amikor nem az elismerést keresed. But you're enjoying already that you can do something, you can give something. Hanem már élvezed azt, hogy tehetsz valamit, hogy adhatsz valamit. What a difference it makes. Mekkora változást hoz ez? It's so interesting that he carries our burdens. Ennyire érdekes, hogy hordozza a terheinket. But he's not burdened. De ő nem leterhelt. Isn't that great? It's like nagyszerű. So I don't have pity on him. Tehát, hogy nem sajnálom őt. No. Bocsi Jézus. Poor Jesus. Szegény Jézus már. It's like, yeah, he's not. He carries the burden, but he's not burdened by this. Ő hordozza a terheinket, de ő nincs leterhelve. But he enjoys burden bearing. Hanem ő élvezi a tehercipelést. And he's not burden giving. És ő nem ad terheket. But carries. Hanem hordozza őket. What an example for me. Mekkora példa ez számomra. I want to be like him. Szeretnék olyan lenni, mint ő. I want to be a burden bearer, not a burden giver. Szeretnék egy teher viselő lenni, és nem egy teher adó. You know, and in Isaiah 64:4, Ézsaiás 64:4-ben it says that azt mondja, he loved to work for those who waits on him. hogy szeret azokért dolgozni, akik várják őt. You know, I think I said enough already. Azt hiszem, hogy már most eleget mondtam. My point is A lényeg az, that without humility, alázat nélkül it's impossible to serve. lehetetlen szolgálni. Or if somebody serves Hogyha valaki szolgál without humility, alázat nélkül, maybe he does it for wrong reasons. akkor talán rossz célok miatt teszi, rossz okok miatt. Maybe just want to show himself. Csak szeretné így felemelni magát. You know, but it's impossible to overestimate, to overrate De lehetetlen túlértékelni the effect of humility in our life. az alázat hatását az ember életében. Because we know how to be proud. Mert tudjuk, hogy kell büszkének lenni. Nobody is teaching us about Senki this. nem tanított minket erről. No parent teaches the child to be proud. Semmelyik szülő nem tanítja a gyereket arra, hogy legyen büszke. What we are, De azok vagyunk. how come? Hogy lehet ez? But we are learning how to be humble just looking at Jesus and looking at his life. De tanulunk arra, hogy legyünk alázatosak azáltal, hogy Krisztusra nézünk és az ő életére. So thank you for your attention. Szóval köszönöm a Thank you figyelmeteket, for your time. az időtöket. I hope your day is awesome. Remélem, hogy nagyszerű a napotok. Or just wait a couple of minutes and it will be. Vagy várj néhány percet és az lesz. You know, maybe at the point you will understand the message. Mire eljön a pont, ahol megérted az üzenetet. I'm just kidding, but Viccelek, de God bless you Isten áldjon, and see you soon. és hamarosan